Üdv mindenkinek, sziasztok! Jani elmésen megjegyezte a műsor előtt, hogy ennek a címe valószínűleg az kéne legyen, hogy 1000 Newton alatt már nincs élet. Lesz itt velünk elektromos is, meg részben elektromos is, már is kezdünk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. És a részben elektromossal fogunk kezdeni, ami egy Porsche. Én annyit látok rajta, hogy Cayenne, és Csík Norbi barátunk, aki ugye nagy kedvenc kereskedőnk és videó alapú kereskedése van. Nem, hát a kereskedés az igazi, csak videó alapú hirdetése így vannak. Jó van, és itt röhög a kamera mögött. Egyszerűbb, ha megnézitek és rájöttök, hogy nem tudtam. Ő az a bolond, aki amúgy egy barkaszt. Akit barkaszt vásárol, miközben ilyen autókat értékes. Mindegy, hagyjuk szegény srácot. Na, ezt bírta mára hozni nekünk. János, én annyit tudok, mert azt mondta Norbi, hogy még Tekár tuning is van rajta, nem tudom minek, de van. Hát ugye alapvetően mi nagyon szerettük a Panamerát, ugye, de pont a legkisebb plug-in hibrid volt. Ez meg nem, ugye az a középső volt, nem? Nem, a legkisebb. Igen? És agresszíven jó időt ment, igen. Sajnos az is olyan időt ment, és ugye ez pedig a legnagyobb, ez a S Turbo S E-hibrid, ugye ez a 700 lovas, és valaki ezt még kevésnek érzékelte, úgyhogy 750 lett belőle. És 1030 vagy 1050 Newton. Igen. Tehát arrébb tudjon menni. Ugye plug-in hibrid. Bocsánat, a Cayenne-be 680, a Panamerában 700. Igen, akkor itt a Porsche instruktor barátunk. Sorry. Herr PR. Jó, de akkor viszont főleg ebben így érthető. nyomatékosabb, azt hiszem. Így érthető. Így már kellett. Most már értem. Van 700 x ez a szor. Rögtön megmagyaráztatom minden. Viszont ugye a Tekár tuning miatt ugye a garancia nem vész el, mert ugye ha nagyon neves tuning cég, akivel kapcsolatban a gyártó, akkor ugye a BMW-nél is van ilyen, majd csak ugye arról is nem az iX-re. Nem az iX-re, mert arra még senki nem gondolt, hogy kéne, de majd biztos lesz az is. És ugye ez egy jó 70 000 kilométeres használt autó, ami ráadásul olyan számért eladó, hogy... Igen. Hát ugye olyan számért... teljesítménye. Olyan számért újonnan is olyan számért lehet megvenni. Ugye, ami nekem sokkal inkább riasztó, hogy amit futott vele, a 70 000-nek az egyharmadát, azt elment elektromosan csak. Ami viszont pozitív hír. Igen. De hát jó, de ezek azért nem az őrült hatótávról híresek, de ettől függetlenül tök jó, mert akkor legalább így használja is, és akkor nem az van, hogy csak díszletnek van benne, mint egy csomó ilyen hibridnél, hogy nagyjából a beindításhoz szolgál az elektromos rész. Nem, azért ebbe az elektromos része, és ha finoman adod a gázt, akkor elég sokat el jó, lehet csak azt menni. én lényegben láttam ilyen kimutatást, hogy Nyugat-Európában hányan teszik rá tényleg nap végén tehát normál hibridként szokták ezeket használni, azt úgy nem tud megcsinálni ez ilyen elektromos. Tehát ő legalább töltögeti, és akkor tényleg néha az egyébként ilyen szempontból végképp megkérdőjeleződik, hogy mi a szösznek kellett a 750 lóerő, hogyha közben ha a futás teljesítmény egy harmadát meg elment 136 lóerővel. Inkább a tetőre kellett volna venni még egy-két akkumulátort, nem? Ja. De nem, mikor néha bedurvul, kanos volt, akkor felszáll. Lehet, hogy otthon két opció van, vagy 50-et fogyaszt benzinből, vagy villannyal megy. Lukukuki zárda, játszátok le. Nem, egyébként ezek az a jó, hogy a benzinből se fogyaszt nagyon sokat, amikor, tehát hogy tényleg tök jó autók ezek, de hát nem az az összeg, amit mi össze akarunk most itt rakni. Jó, hát figyelj, most senki nem az áráról beszélget, vagy hogy mondjam, tehát ez sose volt egy olcsó autó. Végülis múlt héten is az árakról beszélgettünk. Nem, mert ez nem ez a lényege. Hát drága, persze, de hát mi olcsó, tehát hogy... De szép felvetés, nézzük meg! Gazdasági szakértőket hallhatunk, kérjük egy hozzászólást, hogy mi az olcsó. Minél hamarabb megveszik, annál olcsóbb. Így. Ilyen infláció mellett azonnal meg kell venni. Na. Azt a két nem normális csávót mennénk. Megyek én, mert ezt rá én sem bírom. Mi olcsó? Miután mára a Porsche kínálatából gyakorlatilag eltűntek a dízel változatok, ez az e-hibrid irányvonal lehet a befutó. Persze meghazudtolná magát a stuttgarti márka, ha ebből sem a stílusának megfelelő sportos irányvonalat választotta volna. Fogták hát a kategória egyik meghatározó modelljét, a Lamborghini Urust, és miután annak nagyon idézőjelben csak 650 lóerős teljesítménye van, na azt megfejelték, hogy mégiscsak Porsche legyen ez a Porsche. Mert hát van itt ez a 2550 kg önsúlyú hűtőszekrény, amely elektromos módban is elmegy simán 32 kilométert,
Így van zöld rendszáma nálunk és könnyen eladható környezetkímélő gépcsodának. Na igen, a 680 lóerős teljesítményt hagyjuk is, hiszen tud kémiai körülmények között 3,2 litert is fogyasztani 100-on. Ja, meg 32 litert is. A V8-as motor 3,8 másodperces 100-as sprint és 295 környéki végsebesség, ez mind-mind a zöld világ jegyében. Az árcédulán napszaktól és pirosbetűs ünnepektől függően valami 60 fölötti érték található, millióban és erős magyar forintban számolva. Figyelj, leült, elindult és nem jött föl többet. Figyelj, elképesztő, tehát azért viszont a hátulja mozog. Azt akartam. Hátulja még erősen mozog. Szóval, hogy a Porsche hibridjei azért amellett, hogy zöld rendszám, persze, mert el tud menni adott esetben 50 km, de ez nem azért van, mert ezzel azt akarja kifejezni a gyártó, hogy a világ legzöldebb gyártója. Ez inkább ilyen teljesítményorientált hibrid. Persze tud full elektromosan menni, attól még Porsche, így van. Tehát, hogy inkább arról van szó, hogy ezzel még inkább az elektromotor előnyeit kihasználva még inkább a teljesítményt lehet előtérbe helyezni. Ugye az, hogy azonnali nyomaték van, és nincsen semmi késés, ez a hajtásláncban lévő pici csúszást tudja kompenzálni. Igen. Tehát elképesztő módon mozog a hátulja, nekem amellett, nagyon fura. hogy megfelel persze az EU-s normáknak. Mind a mellett, igen. És ez nagyon szépen halad. Nagyon. De mondom, mozgós a hátulja, úgyhogy azt fogom mondani, hogy ne is várjál majd túl sokat, mert szerintem... És egyébként ennél is azt látom, mint az RSQ8-nál, hogy nem dől. Nem dől, igen. Csak csúszik. Igen. Csak a kigyorsításon lévő csúszkálások az nem sokat segítenek. Az nem. Lehet, mind a mellett, hogy szexi. Igen, azért jól néz ki. Így külsőre úgy néz ki nekem, hogy az RSQ8-nál sokat többet tol a hátuljára. 48,9 idő, 1 perc, 32,2. Két körön mondjuk a Mustang az nem rossz. Az egy körön a szabadidő autók között 1/10-re van a Macan Turbo Performance-tól, és a korábban már sokszor szóba került Touareg mögött van fél tizeddel. Igen. Egy kis hő azért érkezett. Igen. Ugyanakkor a 48.8 az mondjuk a lóerő meg nyomatékhez képest nekem egy picit talán lehetne jobb. Igen, hozzátéve, hogy azért tömege van, tehát a plug-in hibrid rendszernek mindig van egy olyan hátránya, hogy ezek az autók azért nehezebbek jóval, mint a hagyományos belső égésű verziók. Tehát az akkumulátorcsomag, az egész töltőhóbelebanc, minden körülbelül egy 300 kg plusz csomagot visz az autó magával. 48.890, ami a korábban szóba került dízel Touaregünknél fél tizeddel lassabb, a Macan Turbo Performance-nál meg 1/10 lassab. Nagyon sokat szenvedtél a hátuljával, mert csúszik. Igen. A gumihőmérséklet az még mindig nincs. Akkor viszont Csabi, te mennyi is? Gurulok, jó? De elmebeteg. Tehát a 750 az a félgázon nagyon minimum. De inkább 900. Tehát brutális. Tehát bárhol rájpsz a gázra, elúszik. A gyors sikámból kifelé is, ha visszalépsz egy padlógázra, elúszik. Wow. Én azt néztem az első körödben, hogy a vagy a nagy egyenesre kifordulásnál is mozog azonnal. Hát most másodikra már rádobtam, tehát hogy akkor már, és akkor 4 kerékkel úszik. Bárhonnan, bárhova. És könnyen kezelhető, hogy ekkora súllyal csúszkálsz? Hát szerintem valószínűleg, ha megmelegedne, egy picit könnyebb lenne, most egy kicsit olyan darabos még, de szerintem ahhoz képest, hogy mennyire idegbetegen erős, szerintem ahhoz képest igen, de hát szerintem ez már feleslegesen erős, inkább így mondanám. Brutálisan megy tényleg. Ha minden összeáll, akkor így... Porsék között is picit légüres a tér, mert ugye a Macan Turbo Performance-on ott van 1/10-re, de mögötte közel 1 másodperc hátrány van a 2 literes Macannál, úgyhogy ott igen, ott egy picit azért ilyen lukban van. Azért is mentem bele a szabadidő autókba, mert ott azért a top 5-ben van gyakorlatilag. Brutálisan megy, tehát egy iszonyat erős. Meg amúgy egyben van, meg nagyon könnyű irányú, tehát a Porsche is, tehát precíz. Csak tényleg az van, hogy így úristen, tehát így azzal küzdesz, hogy
Jöjjön már egy kis egyenes. Nekem már itt kellene kanyarodni. Érdekes, nagyon meg is áll, tehát érződik a tömege, de amikor odaérsz a féktávra, úgy megáll, mint a szög. Tehát, hogy minden azért úgy van méretezve, hogy... Hát az látszott itt állóhelyzetben is, hogy a fékje az ilyen veszett. Tehát brutális. De vadul néz ki nagyon. Rendesen olyan, mintha hátsó kerekes lenne, tehát annyira megmozdul. Igen. A gázadásra nagyon hamar már a hátulja hajt jobban. Alapból is egyébként olyan az elosztása, hogy többet hajt hátul valószínűleg. Valószínűleg igen, de tehát addig nem érződik úgy. Csak mikor adsz egy ilyen nagyobb gázt, akkor viszont olyan, mintha olyankor tényleg ilyen sokkal nagyobbat adna hátra. Forgott egyet, alatta a kerék, és utána indult el. Te rajtótnál is azt néztem, hogy belegugol, de benne is maradt, tehát nem emelkedik ki vissza belőle, nagyon érdekes. És hát neki is még ott mozog a hátulja rendesen. Ugye tegyük hozzá, nagyon hideg az aszfalt is, meg nagyon hideg van. Igen. Sajnos hiába azt ígérték, hogy ma napsütés és 20 fok. Igen. Úgy jártunk, mint a budapesti tűzijáték. Kár volt lemondani. De két kanyar között látod, hogy eszméletlenül megy. Kicsit nekem olyan, mintha magasan lenne az eleje. Kiemeli nagyon, mikor Kiemeli beleül nagyon, mikor beleülsz, igen. Hát remélem, hogy most ő már mintha egy kicsit kevesebbet csúszkál, igen, mint én. mozog neki is, de pont azt néztem, hogy a nagy egyenesre kifordulásban ott még kétszer is beleszitált neki. Hát én a második körömet azt már elbohockodtam, úgyhogy... Eljátszottál? Igen. Meg az első körömben itt, ahol most járott, ott úgy csúsztam, tehát akkor még első gumi hőmérséklet se volt. Iszonyatokat emelt tényleg az elején. Nagyon, nagyon nagyokat, igen. Abnormális. Felbőg, és csak megy. Sőkör 47,985. Na. Összidő 1 perc 31,125. Komoly egyet mindenhol. 1,1. Igen, ott meg egyet kb. És ott meg egyet kb. Igen. Tehát igazániból akkor az első körön tudott nagyot húzni. Meg 9/10 szerzett az első körön, és 1,1 lett két körön. Én azt el is rontottam, hogy... De akkor a második kör nem vette komolyan. Így viszont azért elé ment a Macan Turbónak, és most a harmadik, ugye a RSQ8 meg X6M Competition mögött a szuper között, szabadidőautók között, és Porsche-ba is, de jó illata van. És Porsche-ba is azért Cayenne-es, Boxster, tehát az sok mindent elkapott. 992.1 GTS mögött van 1,5-re. Azért az ma úgy már nem olyan rossz. Egy ekkora tehéntől. Nagyon-nagyon sokat tudtál javítani, és ez nagyon sokat számított is. 9/10 az első körön, és 1,1 másodperc két körön, ami azt jelenti, hogy top 3-ban van a szabadidőautók között, RSQ8 X6M Competition is ő, megverte ugye a Macan Turbo Performance-t, és Porsche-ban is ment előle 5 helyet, és ami érdekes, hogy 992.1 GTS mögött van, hát 2/10 nagyjából, tehát ez már azért nagyon markánsan jobb. De azt láttuk, hogy magasra emeli az elejét, és hogy azért még dolgoztál, főleg az első körben dolgoztál nagyon. Igen, szerintem a gumika gyenge pontjai jelenleg az autónak. Az RSQ8-a ugye nem régiben mentünk, jó rája, de annak a tapadását gumiügyben sokkal erősebbnek éreztem. Ez nem tudja egyelőre olyan jól átvinni az erőt az útra, azért csúszkál. Tehát, hogy nagyon észre kell gázt adni, bődületes a teljesítmény, és tényleg a villanymotor miatt azonnal ugrik, plusz megjön a benzin, irgalmatlanul menne, csak egyelőre, ahogy rágondolsz a gázra, és kigyorsítasz, egyből elkezd mozogni a hátulja, és így nem annyira harmonikus így, mert nehéz kigyorsítani vele, akármilyen furán hangzik. Úgyhogy egy picivel több tapadás, nem azt mondom, hogy semi-slick, mert az RSQ8-on se semi-slick volt, de valamiért azon a gumik egy picit jobban tapadtak. Így én egyszer-kétszer az első körben meglepődtem, hogy nehezen tudtam befordulni kanyarokba is. Tehát az első tengely se tapadt annyira, mint ahogy azt elvárnám egy ilyen autótól. Ami még érdekes egyébként, hogy a nagy listában
az abszolút időkben így a top amerikai autók között van. Tudom, hogy nem összehasonlítás, de tök érdekes, hogy C7 meg a Mustang környékén van pont. Hogy mennyire más világ és mégis hasonlítható. Nem volt ez rossz? Hát nem, hogy nem rossz, hát egy iszonyatosan gyors autó, de képzeljétek el, hogy ugye nem ez a leggyorsabb Cayenne, hanem a Turbo GT. Igen. Tehát, hogy Van még. lehet, hogy teljesítményben ez a legnagyobb, de elvileg az a pályaorientált. Na, akkor egy olyan. Na most akkor tartunk egy kis reklámszünetet, aztán pályaorientáltan visszatérünk egy kis villannyal. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. És akkor visszatértünk a kis reklámkampányunkból. De jó. Ugye? Neked nagyon jó. És akkor átadom Csabinak a szót, hiszen BMW modell van, ami ráadásul ugye full villany, dömpikének a BMW változata, ugye nem olyan régen, egy évvel ezelőtt volt itt Merci dömpike, most van itt egy ilyen BMW dömpike. Mit kell tudni róla? Most, hogy nézem, ez a két autó, két márka a szívemhez a legközelebb álló márkák, úgyhogy egész elérzékenyülök mindjárt. Az iX az egy teljesen új modellvonal, egy új struktúra, ez a második teljesen elektromos autó. Volt már itt iX? Nem mentünk iX. Szerintem nem mentünk. Csak tesztautóként volt nálunk. Tehát ez a második teljesen elektromos BMW az i3 után, mert ugye ebből nincs belső égésű meg semmi, úgyhogy eltelt a kettő között egy kis idő, hát volt ideje megnőni, sikerült. Ő inkább egy ilyen X5, X6, X7-ből egy ilyen összegyúrt valami, mások az arányai, hiszen egy teljesen más platform. Nagyon széles, hosszú a tengelytáv, viszont alacsonyabb a tetővonal, szóval egy egész más arányokat képvisel. 3 különböző teljesítményszint van, és ő a legerősebb, az M60 jelölést bírja. Ugye ez egy M-Performance modell, hiszen most már ez az i modell sorozatban is megjelent tavaly óta, mondjuk úgy, ugye az i4 M50, ami már volt itt, illetve az iX-ből az M60. Kíváncsi leszek, a teljesítménye az elképesztő, ugye villanyautónál persze ez nem egy akkora nagy dolog, de ennek ellenére megdöbbentő, hogy ezt a guruló nappalit mozgatja, mert ez egy guruló nappalit, tehát ez nem egy sportautó, hiába M60, ettől függetlenül ez egy egészen más életérzést képvisel meg, ahogy közlekedsz egy ilyennel. 50-essel, meg 40-essel közlekedtem hétköznapokban viszonylag többet. Ez tényleg egy utazó. Én egy guruló nappal nem tudok jobb megfogalmazást. Még a A380-as Airbusban volt hasonló érzésem, mikor elindult. Tehát ott ülsz a hatalmas térbe, valami történik, egyszer csak elemelkedik. Ez is lesz ilyen? Reméljük el nem emelkedik, de a menetteljesítménye impozánsak, de ez nem egy sportautó. Úgyhogy kíváncsi leszek, hogy ennek ellenére mit tud. Hát nyilván a súly az nem az erőssége, mint egyik villanyautónak se. Bárha úgy nézzük, hogy hány kilót adnak egy adott összegért, akkor jól áll. Igen. De súlyban sokat vásároltál. Igen. Kilóforint. Kiló forintban jól áll. Egyébként teljesítményben is jól áll, úgyhogy nyilván az iX-ek között az egyik legsportosabb villanyautók között ebben a méretosztályban szerintem nagyon sportos. Meglátjuk. Ugye Teslában volt Model X-ünk itt. Abszolút, az majd a taxi. nézem. Igen, úgyhogy ahhoz képest nagyon érdekes lesz szerintem. Olyan jó lenne, ebből is taxiznának. János, tőled egy kérdés a játék előtt, hogy te itt azért már 3 tonnás BMW-vel úsztál keresztbe. Ma is az a terv? Nem volt 3 tonna egyébként. Nem volt 3 tonna, 2,7. Igen, hát Ez sincs 3. Ez sincs 3. Az jutott róla eszembe, hogy másodásban 2 autó kiad egy ilyet tömegbe. Tehát, hogy így... Súlyba is, árba is. Figyelj, ez biztos, hogy felszáll a rajtnál, ugye 1100 Nm a rajtkedvér összeáll a ménes. De hát tényleg a kanyarokban, hogy mi fog történni, ez egy nagy kérdés. Játszátok le, és akkor utána majd mehet a melegítés. Megyek. Ugye? Az első ember, tudjuk be, ez csak villanyautó. Igen. Ugye? A BMW szeretett volna egy a luxus repülőgépekhez hasonló kényelmű és térkínálatú gépkocsit gyártani, mindezt a modern kor elvárásainak megfelelően villanyformában. Nos, ez lett az iX,
Nálunk most abból is a jelenleg csúcsmodellnek számító az M60-as verzió. Szerencsére az összehasonlítás kedvéért a súlya közel megegyezik a Cayenne-ével, hiszen itt is 2,5 tonnáról beszélünk, 2 elektromotor, összkerékhajtás és rajtelektronikával 1100 Nm-es forgatónyomaték, amely 619 lóerős összteljesítménnyel párosul. Persze ebben az esetben, ahogyan nálunk is, akkor gyorsan el lehet felejteni a VLTP szabvány szerinti 500 km-es hatótávot. Kihallottátok a mondatból a rajtelektronika szót? Igen, én is azóta röhögök, mióta felolvastam. Azért is néz ki így egy felborult épületnek, mert az 5 méteres hossza mellé szinte milliméteren megegyező szélesség és magasság társul a maga 2-2 méterével. Autópályán tudja papíron a 250-es tempót, ami egyébként elvárás is volt a csúcsmodellel szemben, hiszen hogyan is néznénk ki, ha a németeknél valami Sleeper 1.9 PD TDI lelökné a belső sávból. Minden mellett jó hír, hogy elvileg kicsivel olcsóbb, mint a Porsche, de azért itt is 50 millió forint fölött indul a móka. Igen, ez a most következők legizgalmasabb perceink, hiszen sem hang. Egyébként izgalmas lesz, csak halk. Ja, az nem lesz azért kevésbé izgalmas, mert lineárisan odahúzta magához az első kanyart. Figyelj, nagyon szépen húzgálta maga mögött a hátulját. Így ott az egyenesben azért történik valami. Hát meg elhagyta a drónt. Nem lassú ez, na. Iszonyatosan megy az egyenesben. Igen. És figyelj, annyira, amekkorának tűnik, nem szenved a kanyarokba, vagy nem annyira. Tehát nekem meglepő. Azért látszik, hogy baromi nehéz, de nem, még húzza de nem, húzza a fenekét, mondom, nem szenved ez annyira a kanyarokba. Figyelj, örülnék én, hogyha így gyorsítanak ki az Insignia. Anyám! Jó, és ez is, figyelj, abban megmondom, mi az egyforma a két autó között. Mind a kettő így ült benn. Motorcsónak üzemmódon volt a Cayenne is, meg ez is. Nem megy ez rosszul, János. Nem. És főleg, hogy egy ekkora büdös, nehéz tevével így lehet menni. Zsolti, menekül is a drónnal fölfelé. Igen. És ez az új világ. Igen. Nagyon zöld, de minél nehezebb. És azért tudjál vele keresztbe menni. Igen. Az íze véget. Jó, hogy a közepére adta a gázt, miért ugrott? Igen. Lehet vele driftelni. Hát kíváncsi vagyok. Időmérés első kör, 47,9 papa. Idő 1 perc, 31,572. 47,9. 47,9, igen. Most pront nézem, hogy a Model S-eket megveri, mert a P100 előtt van 1 tizeddel, és az van hozzá gyakorlatilag a legközelebb, mert 9 tizeddel van lemaradva a Taycan Turbo S mögött. Ugye az a 47.0-ás ideje a Taycan Turbo S-nek, amikor a nem jó időben mentünk vele. Annál azért vannak 46-os meg 45-ös idejei is. Tehát igazániból nem lehet mihez hasonlítani, ugye Csabi akarta tudni, hogy a Taxihoz, a Model X-hez képest mi a helyzet, ott 2 másodperc, tehát ez egy nagyon másik műsor. Szabadidő autóban. És hát ugye a két autó közti különbség, hogy 2 századdal gyorsabb, mint a Cayenne. Sokkal jobb hasonlítani szabadidő autóként a mellettünk álló Cayennehez, aminél 2 századdal gyorsabb. Gyorsabb. Igen. Mert cserébe meg a villanyautók között meg egy baromi légüres térben van, mert hogy 9 tizeddel lassabb, mint a Taycan Turbo S, de a Model S-nél van 1 tized, de a Taxinál, amit akartál a Model X-nél, meg 2 másodperccel gyorsabb. Az is, hogy egy P100D Model S-nél gyorsabb azért. Igen, azért az sem rossz, hogy a legerősebb, meg a legkomolyabb S-nél gyorsabb, de hogy akkor azt nézhetjük, hogy miért van a két autó itt, mert ugyanazt tudják. És várja, mind a kettő motorcsónak, mert ez is be volt dugolva. Figyelj, én nem mentem még iX-el gyorsan. Egyenes vonalba persze, mert csináltunk egyszer egy olyan videót, amit biztos, hogy BMW Magyarország oldalán meg lehet nézni. PR sráccal itt maradok, te dolgozzál. Tehát, hogy csináltunk egy elektromos autókról szóló videót nemrégiben, tavaly, ahol egyenes vonalba vezettem, de ilyen körülmények között soha nem mentem iX-el, és elképesztően pozitív megdöbbenés volt számomra, hogy elkezdtem a bemelegítő körre, hogy
ez elfordul kanyarba. Azt néztem én is, hogy Tehát, nem hogy szenved. valahogy Ahhoz képest, hogy mekkora. Lágy. Ugye légrugózásról van szó ebbe az autóba, a széria a kéttengelyes légrugózás, de ennek lágy a hangolása, viszont olyan jól használja a súlyát, hogy oda ragad az úthoz. Tehát olyan kanyarsebességekre képes, a hajtás tekintetében, plusz ugye az összkerékkormányzás is segít, hogy forduljon, hiába nehéz, és hajtás tekintetében meg nagyon mérő lehet gázt adni. Egy picit, ha az én ízlésem lenne, többet hajtana még hátul, hogy egy picit még azzal fordítson rajta. Így most közel semleges, nagyon őrült módon be kell dobni a kanyarba, hogy a tömegét használva lendülettel besúhintani, és akkor lehet egy pici csúszást fenntartani, de nehéz. De egyébként elképesztően pozitív megdöbbenés volt. Én nem vártam tőle, hogy ekkora mérettel, ekkora tömeggel így fog mozogni. Tehát, hogy igazándiból nem tudom ezt az autót most per pillanat hova rakni, mert őszintén szólva én azt hittem, hogy ekkora tömeggel nem lehet így mozogni. Úgyhogy ez most nem azért, mert BMW, hanem azért, mert megdöbbentő. Abszolút. Mondom, nekem is azt láttam, hogy nyilván azt elvárható volt ennyi lóerőtől, meg ennyi newtontól, hogy egyenesen jól menjen. Egyenesen jól de itt a kanyarokban se volt szenvedés. Nem, és pedig lágy, tehát billeg. De valószínűleg ez pont a kulcsa, hogy a súlyt olyan jól ráterheli a gumikra, hogy viszont oda van ragadva az úthoz. Meg azt néztem, hogy például itt az előttünk lévő kanyarban is a kanyar közepénél ráadtad a gázt, és néztük így a Janival, hogy meg is ugrott a kanyar közepétől, de nem tolta meg az elejét, hanem be tudtál fordulni. Igen. János pedig azt játsza, amit játszott az X7-tel is, keresztbe úszkál. Na, és azért mondom, hogy nézd meg, tehát sok mindenre gondolsz, csak erre nem. Igen. Mikor ezt az autót látod. Igen. Tehát elmebeteg. Tehát ami a Cayenne szerintem sokkal gyorsabb tudna lenni, hogyha a gumia rendesen tapadna a BMW-nek, a gumia, meg az egész összhangja, hogy van az autónak, ugye az egy új autó, az egy vadonatúj autó, néhány ezer kilométer van benne. Elképesztő összhangban van, és ugye továbbra is azt mondom, hogy egy guruló nappali, és nagyon lágy, és nagyon billeg, és biztos, hogy Jani is ezt fogja mondani. Csak hogy olyan tapadása van, hogy úristen. Igen. Második köre kultúrát lett, vagy már elfogyott belőle a delay? Hát ugye nyilván van benne egyébként hőmérsékletkijelző, és ha sportba mész, és megfelelő népzetet választod, akkor látod, hogy a villanymotor hőmérséklete hogy van. Igen, az kicsit más mozik. Igen, sokat kapott. Lehet, hogy túl melegedett addigra, igen. Tehát, hogy ezt a teljesítményt azért egymás után sokszor nem tudja meg azért te kihasználtad, na, maradjunk annyiba, kihasználtad a teljesítményét, de hát figyelj, ez még egy összehasonlítás, hogy ugye most benne vagyok a szabadidőautó összehasonlításban, és azért az abszolút harmadik helyen van szabadidőautóban, és az X6M van előtte. X6M Competition van előne 8 tizeddel. Hogy az a fő baj márkán belül is, hogy ahhoz képest is mennyire jó. Úristen. Kaptál bőséggel, de nem az volt a lényeg, láttam, hogy tudsz ezzel is keresztbe csúszni, úgyhogy büszke vagyok rád. Igen, viszont előjött a tipikus elektromos autós, hogy ott már konkrétan... Hát én láttam, hogy itt már óvatosan gyorsították, és ez a padlógáz. Tehát, hogy ő azt mondta, hogy innentől túlmelegedés, vagy merülés. És itt még be tudtam előttetek elsőre, utána éreztem, hogy valami nem stimmel, hátra kikanyarodtam, és szerintem egy 15-tel lassabban mentem már hátul. És az első kör, ami még agresszív volt? Jó pofa, tényleg hasonló egyébként, ahogy viselkednek, ezen azért jobb, még inkább érződik a nagy tömeg, főleg a rajt után, hogy azt gondoltam, ó, de tökös vagyok, még beteszem a törésbe, és akkor így, mikor érzed, hogy ez súly viszi kifelé. Ó, anyám, úgyhogy azt el is rontottam. Óvatosan a tökösséget. Igen. Mi mindjárt neki megyünk valaminek. Egyébként szerintem a tömegéhez, a méretéhez képest marha jól mozog, iszonyatosan erős, még hajlandó úgy menni. Egyébként csak így tűnik fel, hogy mentem erősen, mert amikor nem mentem volna így, akkor ez is elég lenne. Igen, de hogy így látszik, hogy mi van, mikor mindent rászabadít, az azért elég durva. 1000 Newton fölött voltunk, és 200 különbség a két autó között. Ezek voltunk mára, de kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk, és ma lesz egy csapásmérő a műsorban. Tadám! Egy pandával fogunk kezdeni. Piros és olasz. És piros és olasz, és majd mesélünk róla. Ez ilyen rozsdabarna, nem? Vagy ilyen... Akkor nekem piros. De lesz BMW is.
Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.